Tehát most úgy nagyon sok minden hiányzik ebből a csapatból, tehát kapus teljesítmény, a védekezésben az agresszivitás, a keménység. Azt gondolom, hogy tehát itt most minden szinten, bár hozzáteszem, hogy bombaformában kézzelzik az Eto'o most már két hete. Tehát ez nem kérdés, hogy ők a jobbak most pillanatnyilag nálunk. Én a különbséget sokalom nagyon, meg azokat a periódusokat, amikor lehajtjuk a fejünket és megadjuk magunkat. De összességében tehát, én azt gondolom, hogy itt a világ bármelyik csapatom a vereséget szenvedett volna, de azért a látvány volt borzasztó, tehát az, hogy iszonyatosan elhagyott a hitünk itt bizonyos periódusokra, tehát azzal nekem, tehát a legnagyobb bajom ezzel van. Tudjuk, hogy nem vagyunk jó formában, ők meg nagyon, de mondom, tehát akkor is a hitünknek, meg a lelkünknek meg kéne maradnia. Hogy lehet ezeket a lehajtott fejeket fölemelni, hiszen a magyar versenykiírásokban még most jön a java? Így van, tehát hát most nekünk nagyon fontos, hogy végre edzhessünk, ugye hetek óta nem tudtunk egy hetet közösen dolgozni, úgyhogy nekünk most ez a legfontosabb. Köszönöm szépen, és hát sok sikert kívánok a továbbiakban Elek Gábornak, és hát érkezik ide Hornyák Dóra, aki a mérkőzés elején megszórta magát. Hát lőttél egy jó pár gólt a Győrnek, ma azonban ez kevés volt. Hogy miben láttad a különbséget? Tudtuk, hogy nagyon nehéz lesz. Azt is tudtuk, hogy nem tudunk nyerni. Főleg így, hogy a Nere sérült, nagyon hiányzott a csapatból. Ennek ellenére én azt gondolom, hogy jobb a Győr, tényleg jobb, még hogyha van egy Nerénk akkor is. Én csak gratulálni tudok a Győrnek. Azt gondolom, a Fradi küzdött és szívből játszott, ennyi volt elég nekünk már. Elek Gábor azt mondta, lehajtott fejjel játszottatok. Mennyire bíztatok a mérkőzés előtt abba, hogy legalább szoros meccset lehet játszani? Nyilván nem úgy jöttünk föl, hogy tudtuk, hogy kikapunk. De nyilván azután, hogy otthon kikaptunk 13-mal, lélekben ez nagyon nehéz feldolgozni. Tényleg jobb a Győr, mi pedig küzdöttünk. Köszönöm szépen, Hornyák Dórának, és további sok sikert kívánok. És ugye érkezik ide Lukács Viktória, aki azt hiszem, hogy BL csúcsot döntöttél, ami a lőtt gólokat jelenti. Ugye most lőtted a legtöbb gólt a Bajnokok Ligájában. Nem is figyeltem. Tényleg ez most, ahogy mondod, így leesett, hogy igen, valójában, de nem tudom hányat lőttem, szóval sajnos nem volt elég. És hát rosszul kezdődött, hogy az első lövésed nagyon mellé ment, de utána sikerült összeszedni magad. Ez azért tartást mutat. Ugyanaz volt az első lövésem, mint az előző meccsünkön. Ugyanúgy nem tartam el a kaput. Beálltam, nem tagadom, nagyon izgultam, de utána odafigyeltem, koncentráltam és próbáltam értékesíteni a helyzeteimet. Meg lehet szorítani ezt az Eto'ot, majd ugye jön a kupa, a bajnokság hajrája. Egyenre nagyon jó formában vannak, mi meg nagyon rosszban, vagyis hát ma annyit tudtunk mutatni sajnos, de szerintem van rá esély, hogy egy szoros meccset játszunk majd velük. Meglátjuk majd még egyszer, gratulálok a teljesítményedhez, és én azt hiszem, hogy a Ferencvárosnak ettől függetlenül az egész idei BL-ben nyújtott teljesítményhez lehet gratulálni.